Ti! Még a hétvégén be fogja tenni! Ez neked megy, haver! Ez neked megy! Pénteken beugrasz a csajtengerbe, és szombaton is, vasárnapra kiszáradnak a golyóid! Hé, Andy, ne is zavartasd magad. Nem baj, hogyha nem szexelsz. Nem lehet mindenki punci mágnes. Te hány éves vagy? 25? 40. Ha baszki, akkor gyorsan húzzál bele. Az élet nem a szexről szól, hanem a gyerekekről, a szenvedélyről, Igen. a lélekről. Igen, a szenvedélyről szól. Nem csupa dugás, kuki meg punci. A szerelem a fő. Meg az emberek, meg a kapcsolatok. A kapcsolat a lényeg. Nem csak farok, meg seg, meg cici, meg anális gyönyörök. Nem az anális gyönyör a lényeg. Nem kell mindig a rozsdás trombita, meg csoki bajusz, Hagyd abba. meg kuki popóból cicibe, meg a puncilé koktél, meg a kakis golyók, Állj le, kérlek. meg Na a jó, barna... elég lesz, vége a bulinak. Hagyjuk a szüzet dolgozni. Ó, te jó ég.